Egy újabb szerelmi, párkapcsolati témájú olvasás, ugyanúgy, ahogy tavaly megszokhattátok, 2026-ban is próbálok benneteket segíteni ilyen és hasonló szerelmi témájú kirakásokkal. Nagyon szépen köszönöm, hogy tavaly is velem tartottatok, és hogy az energiátokkal hozzájárultatok a csatorna működéséhez és a munkámhoz, ezért tényleg nagyon hálás vagyok mindenkinek. Köszönöm az újévi köszöntéseket, én is mindenkinek áldott, békés, boldog mindenekben, amiben te szeretnéd, gazdag 2026-ot szeretnék kívánni, és hát belevágunk itt ebbe az évbe. Én ugyan nem vagyok nagy híve ennek a naptárhoz igazodó január 1-ével most váltsuk meg a világot hozzáállásnak, hiszen az ember azért ennek a fajta naptárnak a megjelenése előtt a természet ritmusával mozgott több évezreden keresztül együtt, és én ennek sokkal nagyobb értelmét látom, és energetikailag is azt veszem észre, hogy ha csak egy tradicionális asztrológiát nézünk, akkor ugye az új évünk az a kos időszakkal, tehát amikor a zodiákus kör újraindul, március 20-21-e környékével indul, ekkor ébred a természet is. Hogyha valaki a kínai asztrológiát követi, akkor ugye ott az évváltás az most február 17-én lesz, tehát a kígyó évéből a ló évébe fogunk átmenni, és nagyon szépen összecsengnek egyébként az energiák. Ami, ha megnézzük a pogány, meg a modern boszorkányságnak az évkörét, akkor megint ugye február 1-2 imbolc időszaka, amikor már a természet egy kicsit ébredezni kezd, és mi is emberként egy kicsit ébredezni kezdünk felkészülni az új időszakra, a teremtésre, és amiért ezt elmondtam, hogy ne érezd magad rosszul, hogyha te január 1-jel itt hatalmas nagy terveket szövögettél, és úgy érzed, hogy nincs hozzá energiád, még mindig ki vagy égve, még mindig csak kuckóznál otthon, és nem akarsz foglalkozni nagyobb horderejű dolgokkal, mert ez tök rendben van, és ha megnézzük, azért még a földanya is magára húzta a takarót, ezért rengeteg helyen van hó, és ez még abszolút nem az aktívkodásnak az időszaka, hanem a tervezésé. És miért fontos most a tervezés? Hogyha numerológiai szempontból nézzük, akkor ugye a 2025-ös évvel egy 9 éves ciklus zártunk. 2026, 10-es év, 1-es év, tehát itt nagy fordulatok jöhetnek, hogyha ezt a taróval összekombináljuk, akkor ugye van egy 10-es szerencsekerekünk és egy 1-es mágusunk. Tehát ez azt mutatja, hogy ha valaki végre valahára szeretné a sorsát megváltoztatni, ezen a sorskeréken szeretne fordítani, pozitív irányba szeretné ezt fordítani, akkor a mágussal minden lehetősége megvan erre. De ehhez oda kell tenni magunkat. És a másik dolog, ami asztrológiai szempontból egy érdekes váltás, az ugye van egy Szaturnuszunk, egy szaturnuszi körünk, egy ciklusunk zárul, mivel a Szaturnusz be fog lépni a Kosba, hát nem akarok hazudni, február 13-a talán, és ezzel egy majd 30 éves ciklus zárunk, és hogyha megnézzük a Neptunuszt, ami szintén eddig a halakban volt, és ő is át fog lépni a Kosba, az egy körülbelül 160 éves cikluszárás. Tehát még mielőtt itt asztrológiai kis előadást tartok, nem ez lesz a témánk, de azt szeretném érzékeltetni ezzel, és ezt saját magatok is érzékelhetitek egyénileg az életetekben, hogy ami eddig nem működött, és keserves volt, és kínlódós, és kicsit illuzórikus, ugye a Neptun az maga az illúzió, az álomvilág, hogy hiszünk valamiben, hogy majd egyszer megvalósul, hogy majd egyszer minden jó lesz, hogy majd egyszer valami történik. Na most ezzel a cikluszárással és energetikai váltással nagyon sokótok szeméről hullik le a lepel azzal kapcsolatban, hogy mi az, ami maradhat, vagy életképes az életetekben, és ezért maradhat. Hát ami eddig nem működött, annak most itt lezárása lesz. Ha akarjuk, ha nem, itt energetikailag van ez leginkább megtámogatva. Persze ott a szabad akarat, tehát lehet itt ragaszkodni dolgokhoz, az még több szenvedéssel fog járni. Tehát ez lesz az a belső iránytű, amit tudsz követni a saját életedben, bármilyen területen, hogyha van valamilyen döntéshelyzeted, vagy váltáson gondolkodsz már régóta, vagy azt érzed, hogy tényleg
belekényelmesedtél helyzetekbe, komfortzónát jelentenek dolgok, de ez a komfortzóna már elég rossz, és nem jó érzés benne lenni. Úgyhogy felelősségvállalás lesz a másik szempont a Szaturnusz miatt, hogy nem másokra fogunk most már mutogatni, aki végre ébred, és aki érzékeny lesz ezekre az energiákra, hanem tényleg felelősségteljes döntéseknek a meghozatala. És ez az egészhez, most ugye, amikor felveszem ezt a videót, január 18-a van, és egy bak új holdunk van a mai nap folyamán, ezt mindjárt puskázom. Nálunk 19:52, tehát Magyarországon 20 óra 52-kor közeledik, és ez egy kapu. Pontosan e felé, az új élet felé egy kapu, egy strukturáltabb, egy felelősségteljesebb, egy tervezettebb, egy stabilabb, idézőjelben stabilabb élet felé nyílik meg egy kapu, és mindenkinek van lehetősége, hogy átlépjen ezen, és végre olyan keretek közé helyezze az életét, ami tényleg neki működik. És lássa azt, hogyha valamiben csak ő reménykedik, és hisz, és várja, és próbálkozik, főleg, hogyha ez egy másik személlyel kapcsolatos, és azt várja, hogy a másik személy majd valamit csináljon, vagy ne csináljon. Ezek nem valószínű annál, aki ébredik, hogy ezek a vágyak itt maradnak. Tehát sokkal inkább reálisabban fogja látni azt, hogy ki miben van benne, és hát nézzük meg, hogy ez mit fog hozni. Mi van most körülötted, szerelmi élettel kapcsolatban? Ez nem éves előrejelzés, tehát ez tényleg csak a mostani energiák, tehát amikről eddig beszéltem, hogy ezzel kapcsolatban te hol állsz, ezekkel a témákkal kapcsolatban. Mi az, amire felhívják a figyelmedet a másik személlyel kapcsolatban, hogyha van itt valaki. Merre felé halad ez a történet? Ez a lezárós kategória, az elengedős kategória, vagy valami, ami végre beteljesedik? Mert ugye ez is egy energetika egyébként erre a következő időszakra, hogy ami eddig tervezés volt, vagy tervezés alatt volt, az szépen lassan meg tud szilárdulni. Tehát ilyen hatalmas nagy gyors változásokra nem lehet most se számítani, de itt most egy nagyon érdekes dinamika alakul ki, párkapcsolati szempontból is sokak életében. És nagy változások jöhetnek. Hát megnézzük akkor, hogy mi a helyzet most. Miben vagy most te? És ha van itt a másik oldalon valaki, akkor ő miben van, milyen energia működik körülötte. Hát nagyon érdekes, amit a kártyák mutatnak. Hát van nekünk itt egy főpapunk a pakli alján. Nagyon szeretjük a főpapot, aki már régóta követ és velem van, az tudja, hogy a főpap az egyrészt lecke tanulás van folyamatban, lehet, hogy egy kis karmikus adok-kapok, de mindenféleképpen mondanám azt, hogy a te fejlődésedet is szolgálja azt, hogy most abban a helyzetben legyél, amiben. A te oldaladon van itt egy uralkodó, a másik oldalon, annak a személynek az oldalán pedig egy halál és egy uralkodónő. Na most az uralkodó és az uralkodónő ugye pár, és a főpap azért valamilyen szinten bizonyos témájú olvasásoknál ugye a házasságot is mutathatja, elköteleződött kapcsolódást, amikor az égben megírt a kötelék két személy között, amit nem szeretnék túl misztifikálni, de ugye az uralkodó és az uralkodónő az egy pár lenne. Itt azt érzem, ugye egyrészt, hogy az uralkodó a te oldaladon, tehát te vagy az, aki az előbb elmondott energiában jobban benne van. Tehát aki már szeretné,
haladjanak a dolgok, van terved, szeretnéd, hogy a terveidnek megfelelően haladjanak ugye kettőtök között a dolgok, akár itt legyen ez az egész személy, akár nem, tehát itt majd megyünk bele egy kicsit jobban, hogy mire utalok itt ezzel, vagy hogy kinél ez hogy valósul meg, vagy milyen érzések vannak benned. De az uralkodó az egy férfiasabb energia, és ez nemtől független, tehát mindannyiunkban van ugye női energia és férfi energia is. Na most, hogyha nőként nézed a videót, akkor ez azért problematikus egy kicsit, mert ugye nőként férfiasabb energiát működtetsz, azzal, hogy te vagy az aktív fél, te vagy az akarat a történetben, te vagy az, aki jobban rajta van az ügyön. És ugye az uralkodó nő, az a nőiesebb energia, attól függetlenül, hogy férfi vagy nő legyen a másik oldalon, de ez a fejlődéssel köthető össze. Tehát, hogy a másik valahogy, ugye az uralkodó mellé tud szegődni uralkodó nőként, tehát tudja követni azt, amit az uralkodó szeretne, vagy amit elrendelt, amit parancsolt, tehát ez is egy érdekes megközelítés, hogy ugye te hogy érvényesíted azt, ami benned van, hogy juttatod érvényre, hogy kommunikálsz erről, csak energetikailag van ez meg benned, vagy kommunikációban is megjelenik a másik felé, tehát ez is egy szempont, de a problémánk az, és hát nem probléma, csak a helyzet, hogy ezzel az uralkodó nővel, még hogyha ő hozzád is tud kapcsolódni, itt van egy halállapunk. Tehát a halállap, amitől nem ijedünk meg, ez a változásnak alapja, az átalakulásnak alapja. Tehát, hogyha van lehetőség arra, hogy ő hozzá társuljon, ugye az uralkodó és az uralkodónő egy pár legyen, és ugye a főpappal itt elinduljunk az elköteleződöttebb, komolyabb dolgoknak az irányába. Viszont ehhez vagy egy változás kell, tehát a halállal egy nagy pálfordulatnak mondanám talán, mert ahogy eddig volt, ami most van, ez így nem tud működni tovább. És akkor itt megint visszautalok egy picit arra, amiről a videónak az elején beszéltem. Tehát itt a régi, az elmúlt időszakban működő dolgok, mert szerintem nem érzed azt, hogy működik, vagy úgy működik, ahogy szeretnéd. Tehát ezt így tovább nem lehet. Itt vagy változásra van szükség, és akkor lehet ebből valamit építeni, ami hosszabb időintervallumra szól, vagy egy elköteleződésről szól, két emberről, akik együtt építenek egy közös jövőt, de a halállapban ugyanúgy ott van a lezárás is. Tehát olyan szinten lezárás, hogy végleges lezárás. Mert ez a személy nem fog tudni veled együttműködni, nem fog tudni ebbe a növekedésbe, fejlődésbe csatlakozni, mert ő még nincs azon a szinten, és ezzel nem degradálni szeretnénk senkit, mert nem vagyunk se többek, se kevesebbek a másiknál. Ez egy döntés, hogy ő akkor nem megy tovább. Mert nem tud csatlakozni ahhoz a képhez, ahhoz az elképzeléshez, ahhoz az élethez, amiről neked már nagyon konkrét terveid vannak ebben az uralkodó energiában, és jobban fel vagy készülve, vagy jobban bele tudod, tehát neked már benne van ez a párkapcsolat téma, akár kifejezetten vele az életedben, és az életed tervezésében. Na most, hogy ő tud ehhez kapcsolódni, vagy nem, vagy mi történik itt, nézzünk egy picit erre rá, és utána rád fogok húzni külön, mert te ülsz itt velem szemben, úgyhogy hozzád is szeretnék majd szólni, vagy üzenetet közvetíteni. Hát egy picit megérkezett a másiknak az oldalán, annak a személynek az oldalán, akire most éppen gondolsz, a váratlan változásoknak alapja, egy kicsit a toronyenergia, aki otthonosabban mozog a taró kártyáknak a jelentésében. Tehát itt a konfliktusok, a váratlan változások, hirtelen hírek, lebukások,
Hát itt vagy valami volt nem olyan régen, vagy most vagytok benne egy ilyen káoszosabb időszakban, és hát a karma, ugyanígy itt van a karma lapunk. A kiegyensúlyozásnak alapja, tehát megint ez az adok-kapok, kit tanít ebben a történetben, és kinek mit kell megélnie. Ugye, mivel egy kollektív kirakásról beszélünk most, így nem fogom tudni megmondani azt, hogy most kinek mivel tartozik, vagy hogy miről szól ez az egész konkrétan. Ugye ez akkor, hogyha valaki eljön hozzám, és csak arról a szeméről, arról az egy szeméről és egy történetről beszélgetünk, akkor ez nagyon szépen kirajzolódik, hogy most milyen dinamika van kettőtök között, és kinek mit kellene idézőjelben működtetni ahhoz, hogy ez a lecketanulás, vagy ez a szakasz úgy tudjon lezáródni, hogy ne vigyetek valamit már tovább. Jelen esetben itt csak általánosságban tudom mondani, tehát itt azok a váratlan dolgok, vagy azok a váratlan érzések, amik akár benned megjelentek, akár benne, azok a változások, meggondolatlanságok, hirtelen felindulásból mondott dolgok, vagy tettek, vagy ezek a lebukások, ez most idézőjelben mondom, hogy elkerülhetetlen, tehát ez okokozat. Ugye a karmát sem, tehát ez nem egy rossz dolog, mert nagyon negatívan van úgymond megbélyegezve a karma maga, hogy ez csak rossz lehet, nem. Tehát okozat, valamit tettem, és ennek van egy következménye. Na most, ha jó irányba dolgoztam, és tettem az energiám, akkor ugye ennek pozitív következménye van. Tehát lehet jó karmát is gyártani, viszont általában, ami párkapcsolatban problematikát okoz, az egyrészt a két személynek a vállalása erre a leszületésre, vagy ami előző életből áthozott, és megint tanulási feladat, hogy akkor azért találkozik két ember, hogy még mindig tanítson valamit, amit addigra az egyén nem tanult meg, és nem tudott átdolgozni, illetve ugyanúgy a szülőktől hozott karmikus csomagok is hatással vannak ugye erre a történetre. Úgyhogy lehetséges, hogy tapasztaltál valamilyet, lehetséges ugye ezzel a halállappal, hogy volt egy lezárás is köztetek. Hát a jelenben ő nem igazán azt érzi, hogy az történik köztetek, amire ő igazából vágyik, vagy amilyen hatalmas nagy pozitív és feltöltő élmény lenne. Nem is érzi magát, ez itt két dolog lesz majd, amerre el fogunk menni szerintem. Az egyik az, hogy valami olyat szeretnél tőle, amire ő még nem kész, nem képes, nem akar ebben részt venni, csak nem igazán tudja, hogy ezt vagy hogy közölje veled, vagy te nem fogadod el az ő álláspontját. Tehát ebben van egy kis kommunikációs zavar. A másik pedig az, amikor azért nem halad ez az egész, mert benne van egy ilyen én ezt nem érdemlem meg én ezt úgyse tudom megcsinálni, ez az önbizalom, önértékelés problematika. De megyünk egy picit tovább, és még behozok egy paklit. Hát nézzük meg a paklit, amit úgy szerettek, a vaskos paklinkat, hogy milyen üzenetek jönnek tőle. Ugye ezeken a lapokon olyan mondatok vannak, mint hogyha valaki szólna most hozzá, hát megnézzük, hogy mit mondana. A tűzből kivesszük a lapunkat. Hát érkeztek itt nekünk lapok. Megnézzük. Semmit nem tudok most ígérni. Ugye ez amiről már eddig is beszéltem az egyik fajta verzióban, hogy nem tudok most veled menni, nem tudok annak az elképzelésnek megfelelni, amit te támasztasz felém. Mások véleménye befolyásolja a döntéseimet. Most egyedül létre van szükségem.
Hát akkor a két sztori meg is jelent, a két sztori, amiről beszélgettem. Most nem vagyok kész egy kapcsolatra. Próbálok elfelejteni, de nehéz. Te vagy a belőlem hiányzó darabka. Megbántam azt, ahogy a helyzetet kezeltem. Azon dolgozok, hogy szeressem magam. Kérlek, nem mondj le rólunk. A szerelmem iránta sosem fakul meg. Még mindig sok kétség van bennem, ez van a pakli alján. Tehát igen, ott a szerelem, de tudjuk nagyon jól, igen, a neptunos, illuzórikus, jaj, csak a szerelem számít, és az majd mindent meg fog oldani, nem fog mindent megoldani, és nagyon kevés a szerelem egy bizonyos pont után, ahhoz, hogy két ember között egy kapcsolat működjön. Tehát erre nagyon jól szimbolizálja szerintem, és ezt a példát szoktam felhozni kapcsolatok szintjén, hogy meg kell nézni, hogy a kapcsolat milyen lépcsőfokokon megy keresztül, hogy abból egy idézőjelesen elköteleződött, felvállalt, bármiféle stabilabb, nagyon idézőjelben, ezt nem szeretem ezt a szót erre használni, de szerintem ez így érthetőbb számotokra, és az első szinten ugye hol vagyunk? Mikor benned felébred a vágy valakivel kapcsolatban. Te szeretnél attól a személytől valamit. Nem tudjuk, hogy ő akar-e valamit, vagy nem. Nem tudjuk, hogy viszonyul hozzád, ez az első fázis, amikor benned felébred egyfajta vágy. A következő fázis pedig, amikor ugye ez viszonzásra talál, tehát te is érdeklődsz a másik iránt, a másik is érdeklődik irántad, és ez a legveszélyesebb fázis, abból a szempontból, hogy itt még a 4 fázisból még mindig a másodikon vagyunk csak, tehát a felénél, és mégis itt van a legtöbb ilyen neptunos, illuzórikus képzelgés, amivel az emberek utána, hát nagy csalódásoknak a forrása ez az időszak, mert attól, hogy te szimpatizálsz valakivel, és a másiknak is tetszik a te karaktered, tetszel, szereti azt, azt az időt, amit együtt töltötök, minőségi idő, de jól érzem vele magam, de jól működik a kémia, minden szipi-szupi, de a harmadik fázis az, amikor elköteleződök a másik mellett. Kölcsönösen, tehát a két ember egymást választja. Ez a harmadik fázis. És nagyon sokan keverik, vagy élik bele magukat abba, hogy most a harmadik fázisban vagyunk már, mert mondott ő szépeket, meg ígért szépeket, vagy hát ha majd fog ígérni, meg hát ha majd eljutunk, és hát ha majd. Tehát itt ez a határ a kettő között, itt ez egy picit ilyen ködös, és sokan itt beleesnek abba a csapdába, hogy azt gondolják, hogy igen, majd egyszer fellépünk a 3-as fázisba, a nagyon nagy vágyott 3-as fázisba, hogy a másik is igent mondjon, de ugye itt szokott lenni egy csomó akadályozó tényező, hogyha ugye 3-as kapcsolódásról beszélünk, valami miatt akár fizikai távolságról, akár érzelmileg elérhetetlen a másik, tehát csak olyan pillanatai vannak, mondjuk, amikor ígér mindent is, aztán mégsem igazolják a tettek a szavakat, tehát itt nagyon észnél kell lenni, hogy az ember ne élje bele magát olyanba, ami nem vezet sehová, és hogy ne töltsön ott több időt, vagy ne szánjon több időt egy ilyen kapcsolódásra, hogyha ő valójában el akarna jutni a 4-es fázisig. Ugye még az is, hogyha két ember együtt szeretne lenni, és kimondják, hogy igen, csináljuk együtt, én is szeretném, te is szeretnéd, haladjunk, tehát megvan a közös megegyezés, úgymond az ígéretet megtettük egymás felé, és úgy is viszonyulunk a másikhoz. A 4-es fázis az a kompatibilitás. Tehát az, hogy attól, hogy én igent mondtam rád, te igent mondtál rám, nem biztos, hogy az a kapcsolat működni fog. Itt derül ki ennél a 4-es fázisnál, hogy mondjuk egy együttélésnél hogy tudunk mi együtt működni, és milyen csapat vagyunk mi. Hogy kezeljük egymásnak a rossz pillanatait, a problémásabb napokat. És hogyha ez az időszak, és ez lehet egy nagyon hosszú időszak is akár, tehát itt beszélgethetünk több 10 éven tartó házasságról, ami alatt kiderül, hogy egyébként a két személy abszolút nem kompatibilis, de mégis hozott egy döntést, és azt mondja, hogy jó, csináljuk. Vagy amikor egy hosszantartó ilyen házasságban mondjuk, vagy együttélésben, vagy hosszú kapcsolatban megjelenik a harmadik személy.
Mert a két személy, hát lehet, hogy egy darabig ott tudtak egymással mit kezdeni, de alapvetően nem. Energetikailag a két személy már az elején sem volt kompatibilis, csak ugye extra energiát befektetve próbálkozott azon, hogy működjön, és egyébként nagyon sokáig el lehet, azt mondom, hogy még két idézőjelesen nem kompatibilis személynek is töltenie, tehát sok időt működhet jól az a kapcsolat, vagy sok ideig, de hát kérdés az, hogy utána mit. Tehát, hogyha valamelyikőjük borul, akkor ott mi lesz. És ebben is lehet ugyanúgy egy karmikus lecke, és nagyon sok minden. Tehát azért, hogyha így megnézitek, hogy tényleg egy kollektív kirakásnál azért mennyi minden felmerül, mennyi téma, és mennyi dolog nem specifikus, és akkor megnézhető, hogyha már ugye tényleg csak azt a két embert nézi meg, akár egy látó, akár egy tarós, bárki, akkor rajzolódik ki az igazi történet. Szóval, hogyha visszatérünk ehhez a személyhez, akiről most itt beszélgetünk. Hazudtam magamnak, megbántam, ahogy a helyzetet kezeltem. Szeretlek, de ettől függetlenül egyedül létre van szükségem, meg semmit nem tudok ígérni, meg nem vagyok most kész egy kapcsolatra, meg ezen felül még mások befolyásolják a döntéseimet, tehát itt ez lehet egy harmadik személy, mint kapcsolatban lévő, tehát hogy ott neki még van valaki a másik oldalon, elköteleződött kapcsolódás, férj-feleség, bármi, vagy ez jelentheti azt, hogy mondjuk egy szülő, egy tesó, egy barát, egy bárki nagy hatással van rá, és befolyásolni tudja őt. Tehát itt azt látjuk, hogy nem feltétlenül egy erős karakter van a másik oldalon, emiatt a hezitálás miatt, vagy amiatt, hogy nem hajlandó menni. Tehát lehet, hogy nagyon erős ő, vagy erősnek gondolja magát, vagy határozottan fejezi ki mondjuk azt felét, hogy nem, ő ezt nem fogja tudni megcsinálni. Billegés, érezhetsz rajta még egy határozottabb személyen is billegést azért, mert az érzelmek azért ott vannak. Meg ugye itt van egy lapunk, hogy kérlek, ne mondj le rólunk. Hát rendben, de mégis meddig? Tehát meddig vársz te arra, hogy ő kész legyen, hogy ő összeszedje magát, hogy tudjon dönteni, hogy ne egyedül akarjon lenni, hanem veled akarjon lenni. Tehát amikor már ilyen, nem mondom, hogy minden kapcsolatnál mindig tudjuk egyből, hogy igen, akkor, hogy mindig igent mondunk, és hamar mondunk igen. Tehát lehet, hogy benned is többször átalakult már ez, hogy most vele szeretnél lenni, vagy nem, voltak nálad is billegések. Viszont egy idő után ez már nem érzelem, hanem döntés kérdése. És nincs jó vagy rossz döntés, ezt ugye szoktam mondani sok videóban, hogy nincs jó vagy rossz döntés, csak döntés van és másfele visz. De a te oldaladon, vagy a te oldaladat nézve, ugye mivel te elég határozottnak tűnsz, elég céltudatosnak ezzel az uralkodó kártyával. Tehát a kérdés az, hogy meddig fogsz te még erre a személyre várni, hogy ő eldöntse, hogy most téged választ, nem választ, veled akar menni, nem akar, el tud indulni, nem tud. Tehát téged ez frusztrál. Egyrészt azt is, hogy nem halad az életed sehova, legalábbis nem abban az irányban, amiben szeretnéd, de azért ez egy kicsit itt ilyen várakozó állást mutat ezen energiák alapján, amit a másik oldalán most láttam. Nem haladnak az irányba a dolgaid, mint amiben szeretnéd. Szerintem az önbizalmadat is azért bántja, meg a kis lelkületedet, hogy hát itt vagyok, hát tényleg, még hogyha tényleg tisztában is vagy a saját értékeiddel, és nincs önbizalommal problémád, akkor is egy ilyen kérdőjel van benned, hogy de hát akkor, hogyha itt vagyok tényleg, tök jó velem lenni, minden szép és jó, meg olyan dolgokat tudok nyújtani, adni, kínálni, ami tényleg különleges, és akkor miért nem akar a másik elindulni. A másik dolog pedig amúgy ennek a kicsit a misztifikálása, ennek
hogy azt gondoljuk, hogy az ilyenfajta kapcsolódások azok ritkák. Tehát, hogy az a fajta kapcsolódás, ahol a másik figyel rám, jól érzem velem magam, meghallgat, tudunk egy jót beszélgetni, és működik a kémia, tehát manapság ez már ilyen úristen, hogy ez egy életben egyszer van, és akkor most ki kell tartanom a másik mellett, mindegy, hogy mit csinál, meg mindegy, hogy mennyit szenvedek, de ez különleges. Ez azért tűnik különlegesnek sok ember számára, mert egyébként nem találkozik több emberrel, vagy sok emberrel. Tehát, hogyha most belegondolsz abba, hogy egy hónapban mondjuk, te hány új kapcsolódásod van, vagy hány olyan lehetőséged, amikor új emberekkel tudsz kapcsolódni, akár férfiakkal, akár nőkkel, akkor azért sokunknál, vagy sokatoknál, vagy sok embernél ez elég kevésre jön ki. Lehet, hogy a lakóhely miatt, lehet, hogy a munkahelyi dolgok miatt, de alapvetően azért nem 10-20-assával ismerkedünk meg egy hónapban új emberekkel, amikor már tényleg az egy beszélgetés is, és megtudom azt, hogy a másiknak milyen nézőpontjai vannak, de nem tudom, egy órás beszélgetéseket azért nem igazán tapasztalunk szerintem, sokunk, vagy sokan. És emiatt tűnik olyan nagyon különlegesnek, hogyha valaki végre meghallgat, és de jó, és érti, hogy miről beszélek, és érdeklődést mutat irántam, de hogyha több emberrel találkoznál, egyébként sokkal több ember mutatna érdeklődést irántad, és nem lenne ez olyan egyedi, meg különleges, és nem tennéd emiatt piedesztára a másikat, és utána feladnál egy csomó mindent, meg az elveidet, meg saját magadat, hogy neki megfelelj, mert csak ő van, és akkor utána jön ez a spirituális oldal, amikor mindenre ráaggatjuk, hogy karmikus, meg ikerláng, meg életemnek a legnagyobb szerelme, és a nagy ő, és a többi. Túlságosan nagy jelentőséget tulajdonítunk embereknek, akik a mi fejünkben, tehát ez az egész bennünk történik, és a mi fejünkben áll ez így össze, hogy ők a nagy valami. De hogyha megnézed azt, és az alapján ítéled meg ezt a személyt, vagy értékeled át akár a mostani kapcsolódásotokat, hogy ez a személy mennyit investál a ti kapcsolatotokba, és ez alapján helyezed, nem piedesztára, mert akkor nem ülnél itt velem szemben, hogyha ő annyi mindent megtenne, és olyan hatalmas nagy erőfeszítéseket tenne a kapcsolatotok érdekében, akkor nem beszélgetnénk most itt, hogy most akkor működik, nem működik, akkor most várjak, ne várjak, csináljunk, ne csináljuk, várhatok felőle valamit, nem várhatok, tehát akkor nem lenne benned ez a bizonytalanság. Hogyha ez a személy úgymond eleget investálna ebbe a kapcsolatba. De az uralkodó, meg ugye ez a halál uralkodó nő lapkombináció is mutatja, hogy itt te vagy az, aki tolja a szekeret, te vagy az, aki akarja, aki próbálkozik, aki rajta van az ügyön. Ő meg, hát jó, tehát innentől kezdve miért helyezzük őt piedesztára? Miért gondolod azt, hogy ő a nagy ő, vagy ő az, akire érdemes várni, mikor nem investál? Nézzünk még egy picit ebbe bele. Itt van, tessék, hát te vagy az, csak itt olyan helyekre esik be a lap, itt az erőlapunk, te vagy az, te vagy az erő a kapcsolatban, te vagy az, aki akarja, aki csinálja, aki akár ugye az önismerettel együtt is fejleszti magát, próbálja megérteni magában ezt az egészet, meg próbálod mindig a belső lángodat visszahozni, mert nagyon kiábrándító az, amikor látod, vagy próbálod ugye tenni bele az energiát, és nem jön vissza, mert nem áramlik vissza feléd az annyi sem, mint amennyit beletettél. És most akármennyire furának tűnik, de ugye az elme, tehát azért vagy ilyen dilemmában, hogy most maradjak, menjek, várjak, ne várjak, mert az elme ugye ezt az egyensúlyt keresné, hogy mi érdekem van nekem ebből, tehát mi érdekem van nekem maradni, vagy várni erre a személyre. És egyébként, ha
összeveted azt, hogy mi történt köztetek eddig, vagy mostanában, vagy hogy milyen helyzetben vagytok most. Itt a Kelyhek 8-as a következő lap, ami a te oldaladon kijött. A Kelyhek 8-as az arról beszél, olyan fajta helyzetről, amikor érzelmeim vannak ugyan, ugye a kelyhek ezt mutatják a lapon is, tehát itt a lányka mögött, hát most tudom, hogy nem fókuszál rendesen a kamera, de a lánykánk ugye elfordul a kelyhektől. A kelyhek azok az érzelemmel teli kapcsolatot mutatják. Tehát nem azt mutatja, hogy azért gondolkodsz te ezen, mert te nem szereted őt, vagy nem fűznek hozzá gyengéd érzelmek, hanem azért, mert már egyszerűen kimerítő az, hogy te táplálod ezt az egészet is energiával, meg hogy magadat is, tehát fenn kell magadban is tartani a pozitív szemléletet, azt, hogy a saját tüzedet, hogy ez az egész tudjon menni, ahhoz a te tüzet kell. És ez fárasztó. És ugye a lányka elindul, ugye hátat fordít ennek az érzelmi, vagy az érzelmeket jelképező kelyheknek, és elindul. Hova indul el? Hát a hegyek felé. Az se egy sétagalop, mert itt látjuk a folyót, látjuk a hegyeket, de egyébként ez az egyetlen egy lap a taróban, amin ugye itt a nap és a hold, és egy kicsit így a többi ábrázoláson egy ilyen fogyatkozás jellegű ábrázolás is van. Tehát ez megint egy nagy változás, egy nagy fordulat, egy nagy érzelmi katyvasz, amit érzel egyébként ezzel kapcsolatban, meg ezzel a döntéssel kapcsolatban, de ez a lány azt mondja, hogy rendben, nehéz lesz az út, az is nehéz, ha itt maradok, az is nehéz lesz, ha megyek, de akkor inkább megnézem, hogy mit tartogat nekem az a táj, amin eddig még nem jártam. Mert ahol vagyok most, azt látom, hogy mit tartogat, és látom, hogy nem nagyon mennek arra a dolgok, amerre én szeretném. Tehát benned már inkább ez fogalmazódik meg, hogy szerintem már sokótok már tényleg ez a... Főleg lehet, hogy tényleg hallgattátok másoknak a kis energetikai előrejelzéseit is, és tényleg azért, amit az videó elején is elmondtam, tehát most ilyen nagy átalakulás, nagy lezárás, mit akarok, hogy akarom, tehát szerintem meg körül azért forgott jócskán az agyad, a szíved, hogy hogyan is tovább, és egyre égetőbb ez az egész. De azért egyre égetőbb, mert nem látod a változást. Tehát már nem 2 napja nem látsz változást, hanem akár hetek, hónapok, évek távlatából nem látsz változást. Na nézzünk még neked egy paklit. Érdekes, kardász. A csúfigasság. Egy olyan pillanatról beszél ez a lap, ahol olyan fajta tisztánlátás jött akár benned, vagy a másiknak a tettei, mondatai, bármi, valahogy így olyan, mint hogyha így megvilágosodtál volna, hogy basszus, hát mit csinálok én itt? És miért csinálom ezt? És nem hiába a videó is, az az energia, amit én most érzek, vagy tudok közvetíteni, az egy picit nyersebb, talán így fogalmaznék, de ez azért van, mert ez már magadban is megjelent. Tehát én azt mondom, hogy szerintem neked is valamilyen szinten visszaigazolás sok minden, ami eddig most elhangzott. És mivel kapcsolatos ez az igazság, pakli alján itt van az érmetíz. Anya, apa, gyerekek, boldog családkép. És azt mondja, egyrészt a kardásszal még annyi volt itt a kis üzenet a kártyán, hogy az illúziód, amit eddig volt, és ami most történt, most már nem tudod nem látni. Tehát valami olyan dolog kattant át benned, amit most már nem tudsz ignorálni. Lehet, hogy eddig egy csomó ilyen red flaget a szőnyeg alá sepertél, vagy így szemet hunytál, hogy jó, majd változik, majd lesz valami, majd. Hiszünk benne, meg manifestálunk, meg mantrázunk, meg mindent csinálunk, és akkor majd jó lesz. De ez az érme 10-es arról beszél, hogy ez a kapcsolat lehet, hogy a jövőképedben benne volt,
de most itt az ideje annak, hogy újra képzeld, vagy újra leülj magaddal, és átgondold azt, hogy mégis milyen jövőt szeretnél, és hogy ez az új élet hogy néz ki a számodra. Úgyhogy ez sokótoknak már csak egy ilyen megerősítésként szolgál ez az üzenet. Tudod te nagyon jó, hogy mi van benned, már 100-szor átrágtad, és végül mégsem indultál el, tehát ez a pillanat maradt itt, hogy itt a lány még áll. Legyél akár férfi, akár nő. Tehát már egyébként lemondtam róla. Már egyébként tudom, hogy nem fog menni, csak még nem tudtam elindulni. Csak még nem tudtam tőle elválni. Csak még nem tudtam őt elengedni. Még ahhoz nem gyűjtöttem elég erőt. Mert látom, hogy nem fogja tudni, vagy nem tud úgy megváltozni, vagy nem tud akkora változást eszközölni önmagán, vagy a szituációján, az életkörülményein, hogy itt valami elinduljon. Valami új, valami vágyott, általad vágyott dolog. Hát az egyik kártya az a türelemnek alapja, meg kicsit a misztérium, a misztika, a láthatatlannak az energiája van itt. Picit arra mutat rá ez a két lap, hogy lehet, hogy tehát az, hogy nem tudtál eddig lépni, vagy nem tudtál kilépni, vagy nem tudtál afelé haladni, ami már egyébként így összeállt a kép, hogy mit szeretnél, csak mégsem sikerült elindulni. Még most lehet, hogy nincs itt annak az ideje, hogy aktívan tegyél. Tehát ugye, mielőtt egy új útra lépünk, és megint ez a lány, ez a kép most annyira itt van, hogy össze kell gyűjteni az erőt, mielőtt elindul. Le kell magában ezt az egészet rendeznie, vagy le kell zárnia. És minden először energetikailag jelenik meg belül, és utána fog ez a külvilágban is látszódni, vagy formát ölteni. Tehát nem baj az, hogyha tudod, hogy hogyan tovább, vagy hát tudod, hogy merre kellene tovább menni, megvan a döntés valahol benned, csak a hogyan nincs meg. Hogy hogyan fogom én ezt végigcsinálni, hogy fogom én ezt tudni lezárni, vagy elengedni, vagy mi lesz akkor velem ezután, tehát én ezt is érzem, hogy a jövőtől, vagy a jövőképtől, akár az egyedülléttől való félelem is ott van benned, és ez az a visszatartó erő. De adhatsz még magadnak időt, megint, ahogy a videó elején is beszéltem, azért ez az időszak még nem feltétlenül a tettekről szól, de az energetikai előkészítésről és a tervezésről mindenképpen. Tehát ennek van itt most az ideje, és még egy kártyánk tök érdekes, hogy mondjuk én inkább Kosnak látnám ezt a kis figurát, de arról beszél ez a lap, hogy próbáld meg a veszteségedet minimalizálni. Miről szól ez, vagy miért jött ki ez a kártya? Ha ez a türelem, meg ez a várakozás túlságosan elhúzódik, akkor még több idézőjelesen kárt fogsz csinálni magadnak. Megint azt mondom, hogy nincs jó vagy rossz döntés, csak döntés van. Tehát ez már a szabad akaraton múlik, hogy te most mikor szeded össze magad, és hozol meg egy döntést, vagy meghozod egyáltalán. Vagy lehet, hogy azt mondod, hogy igen, Brigi, én már ezt meghoztam, és tudom, és hogy nem erre, és igen, és eltelik egy hét, és visszatáncolsz, mint már oly sokszor. És lehet, hogy itt fogsz még tengni-lengni ebben a helyzetben, ami
nem az, amit szeretnél, méltatlan is hozzád, és mégse tudsz valamiért kilépni. Na, ilyenkor kell ránézni ennek az okára. Tehát amikor ilyenfajta ellentét van benned, meg ez a egyszer így, egyszer úgy, meg visszatáncolok, meg 100-szor összejövünk újra, és utána még adok neki 80 esélyt, és 81 egyére sem tudom otthagyni, pedig ugyanazt csinálta eddig is, és nem változik, és nem haladunk, akkor ennek a mélyére kell ásni, hogy miért. Hogy miért csinálod ezt magaddal. És hát ez majd megint egy külön téma lenne. Arra nézzünk még rá, hogy mi várható, merre mozdulhatnak el itt a dolgok. Egy ilyen kis közös energiát kettőtökre. Vagy külön-külön meglátjuk, hogy hogy fognak megtámogatni a kártyák. Melyik utat, vagy melyik módszert. Ja, és aki már itt van régóta, tudja, hogy az ingát meg lehet kérdezni majd itt a videó végén. Meglátjuk. Aki hajlandó lesz kelyhek 6-tal és kard királlyal, ez a két lapunk, tudom, igen, nem olyan közeli, de ugye itt a gyerekek, az a kelyhek 6, ez egy picit az ilyen, megint egy picit a karmikus kapcsolat, a közös múlt, akár egy tényleg ilyen hosszabb ideje tartó, akár évtizedek óta tartó köteléket is mutathat. Hát ez a kardkirály, ez elég hideg-rideg távolságtartó, és nem igazán az érzelmek embere. Tehát, hogyha ha elég kiábrándult leszel kelyhek 4-jel, akkor el tudod vágni ezt a köteléket annak érdekében, hogy végre megérkezzen majd az elköteleződött kapcsolat az életedbe, ez a bot 4. A bot 4 az picit ilyen akár házasságot, elköteleződött kapcsolatot, vagy ilyen félúton a házasság felé, talán inkább így fogalmazhatnék. Tehát, hogy ha meghozod ezt a döntést, és azt a döntést hozod meg, hogy vége, vagy a másik hozza meg ezt a döntést, hogy vége, kiábrándulásból, akkor a sors egyébként meg fog jutalmazni új lehetőséggel. Mert ugye a kelyhek 4-ben benne van az is, hogy hát a sors nyújtana neked esélyeket, lehetőségeket, csak annyira kiábrándulsz, akár ennek a döntésnek, vagy ennek az élménynek, vagy már annyira kiábrándultál a szerelemből, hogy azt mondod, hogy jó, ezt egyszer keveredjek ki ebből az egészből, és utána nekem nem kell senki, én már lemondok erről az egészről, nekem már nem kell kapcsolat, már elég ebből az egész cirkuszból, jól vagyok én magamnak. Hát, hogyha így fogsz hozzáállni, azzal megnehezíted a dolgodat. Hogyha pedig ez az egyik veszély, ami történhet, vagy az egyik út, ami itt van előtted. A másik pedig az, hogyha arra döntesz, hogy maradsz, és ezzel utasítod el a lehetőségeket, amik jönnének ahhoz, hogy te tényleg egy olyan kapcsolatban legyél, ami a vágyott kapcsolat, amiben szeretnél lenni, ahol már nincs kérdés. Tehát ahogy mondtam ugye a szakaszokat, ahol nagyon könnyedén eljuttok a harmadik fázisig, és nem akadtok meg a másodikon, hogy most akarom, vagy nem akarom. Hanem ott már az lesz a kérdés, hogy rendben, akkor ezzel a személlyel most akkor tudok-e haladni, és hogy merre halad. Tehát, hogy nem az lesz a kérdés, hogy tudok-e haladni, hanem hogy igen, haladunk, hogy mit építsünk, mit valósítsunk meg. Tehát ott a másik partner lesz az építkezésben. Itt jelenleg ez a személy nem is bukkan fel az építkezés környékén sem. Mert, és hallottunk egy pár indokot,
hogy miért nem. Ülj le magaddal, kérdezd meg, hogy valójában, hogy mit szeretnél. Ez a kapcsolat jelenleg, amiben vagy nem vagy ez a személy, aki miatt még itt vagy, vagy akinek köszönhetően itt vagy. Ez az egész, ami köztetek van, ez támogatja azt, hogy elérd a célodat, ami a fejedben van, vagy akadályozza. Hogy képzeled el? Mondjuk csak ugye most indul egy 9 éves szakasz, hogy képzeled el a következő 9 évedet? És gondold meg azt, vagy képzeld el azt, hogy ami eddig volt, azt azzal, hogy nem lépsz, vársz, nem csinálsz semmit, most elkezded valamilyen szinten determinálni a következő 9 évre azt, amiben eddig voltál. Ez jó érzéssel tölt el, vagy azt mondod, hogy Jézusom, ezt én nem akarom. Mert ha hosszú távra, tehát az, hogy ugye napról napra éljük meg a kis drámáinkat, meg eltereljük a figyelmünket ezzel-azzal, tehát így túl lehet élni napokat. Viszont, hogyha kizumolsz ebből a mindennapi kis káoszból, drámából, és hosszabb távra kezdesz el tekinteni, hogy rendben, hogyha 3 év múlva ugyanígy lennénk, akkor hogy érezném magam. Ha 5 év múlva ugyanígy lennénk, hogy érezném magam, mert jelenleg semmi garancia nincsen arra, hogy ez a másik személy változni tud, vagy változtatni tud, vagy akar ezen a mostani helyzeten, és hogy elindulna veled, akkor mit mondanál az a jövőbeli éned 3 év múlva, 5 év múlva, 10 év múlva, mit mondana a mostaninak? Mit üzenne? Ez is egy jó kérdés lehet. Ha szeretsz naplózni, akkor ezek jó kérdések. Na nézzük ezt a kérdést. A kérdésnek a lényege, ugye te teszed föl magadban, és az inga vagy egy igen, vagy egy nem választ fog adni. Ez az első körünk. Nézzük, hogy mit mond az inga. Ez egy igen. És akár egy másik kérdést is fel tudsz tenni, erre pedig egy százalékot fogok neked adni. Tehát úgy tedd fel a kérdést, hogy mennyi az esélye annak, hogy, vagy mennyi az esély arra, hogy. És nézzük, hogy mennyi az esély arra, amit kérdezel. Harminc, 25%-ot mondanék rá. 20-25 max. Hát remélem, hogy volt valami ebben a videóban, ami elgondolkodtatott, ami segített, ami visszaigazolt, hogyha volt bármi, amivel tudtam neked segíteni az elmúlt majdnem 1 órában, akkor azt egy lájkkal, egy feliratkozással, egy hype-al, bármivel, ami itt a videó alatt listázva van, azzal megteheted, és ezt nagyon szépen megköszönöm, mert sokat segít a csatornának abban, hogy több emberhez elérjen ez az üzenet, akinek hallania kell, egyébként úgyis rátalál, de ügyesen. Most, ha azt érzed, hogy még ezek után is bizonytalan vagy, ezt szoktam, meg ki is szokott lenni ide írva, hogy lehet velem beszélgetni, de most azt érzem, hogy sokunknak egyébként fontos lesz, hogy ebben az évben milyen magokat vet el, és hogy mit tervez és merre tervez. Úgyhogy ha bármilyen segítségre van szükséged, akkor privátban itt a videó alatt lent vannak az elérhetőségeim, ha szeretnél privátban is erről beszélni. És hát minden jót kívánok neked, nektek. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és vigyázzatok magatokra. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!